Sziasztok srácok, én Gólem király lennék. Itt vagyok újra egy következő videóval. Tudom, az előző videó óta eltelt 9 vagy 10 nap, ezért bocsi, csak nem nagyon volt időm videót felvenni, de most újra itt vagyok. Erre a videóra igazából azt terveztem, hogy szeretnék csinálni egy XP farmot, ugye egy ilyen mob farm-szerűséget, ugye amiből XP-t lehet szerezni. Úgyhogy igen, ezt terveztem mára. Ehhez most követ fogunk gyűjteni, csak előtte alszunk egyet. És mindjárt mutatom, hogy mennyi kövem van, nem olyan sok, ennyi nem elég hozzá. Itt van 64, de ez ki van égetve. Bár lehet, hogy ahhoz, hogy jobban nézzen ki, ki fogom égetni azt is, amit szerek. De igen, igazából ennyit terveztem. Meg most, hogy újra itt van a szünet, az őszi szünet, így most tervezek több videót felvenni nektek. Úgyhogy arra számítatok, hogy valószínű több videó lesz, de ezt még nem garantálhatom, csak hogy majd szeretnék több videót felvenni. Mert most én nem kell annyit tanulni, stb. Aztán igen, ezt tervezem így a szünetre. Igazából ugyanúgy szeretnék haladni tovább a világommal, úgyhogy ezt az ilyen sorozatot végül is be szeretném majd így fejezni. Úgyhogy most ezt az XP farmot kezdem el, aztán utána következőleg meg nem tudom, lehet, hogy ezt folytatjuk, nem hinném, hogy most annyi követ tudnék szerezni, hogy ez így jó legyen. De hogy igen, hát egy 2x64-et most szerintem gyűjteni kéne. Nem annyi beleférne simán a videóba. Csak lehet el fog törni a csákányom, ami mondjuk nem menne olyan túl jó. De hát nem baj. Max akkor visszamegyünk, majd aztán craftolunk egy újat. Úgyhogy igen, tehát számíthatok valószínűleg több videóra, mert én úgy szeretném. Úgyhogy igen, meg hát ja, lényegében Minecraft lesz. Az, hogy még majd más videót mikor fogok felvenni, más fajtát, azt még nem tudom, attól függ mennyi kedvem lesz hozzá. Ugye mondjuk nem tudom, említettem mondjuk a PUBG-t, esetleg majd ha ti szeretnétek esetleg Fortnite-ot, mert azzal is néha szoktam játszani. De mondom, főként Minecraftozok. Úgyhogy az a fő tematika nálam a csatornán. A többi az csak egy ilyen egyszer-kétszer maximum. Esetleg ha van rá igény, de főleg Minecraft ezt garantálhatom. Úgyhogy igen, erre számíthattok igazából. Szerintem nem fog ez a dolog változni, aztán ki tudja. Nem tudom, hogy mit hoz a jövő. Úgyhogy igen, igazából erről ennyit. Eltört a csákányom, na szuper. Van 2x64. Wow, nem gondoltam volna, hogy ez ilyen hamar megvan. Akkor gyűjtsünk még 2x64-et. Szerintem az úgy korrekt. Gyors visszamegyek. Jaj, nincsen nálam crafting table. Pedig szoktam magammal mindig vinni, csak most valami nem vittem. Nem baj. Esik az eső. Szuper. Ahogy látjátok, igazából nem nagyon haladtam a világommal az előző videó óta. Nem is nagyon tudtam játszani. De ez most nem akadályoz meg minket abba, hogy jaj, hogy követ szerezzünk. Úgyhogy igen, gyors craftolok a csákányt. Úgy. Ezt így. Nem így. De már kicsit el is szoktam úgy a játéktól. Craftolni is tudok meg úgy gyorsan. Menjünk vissza. Úgyhogy igen, most ezt így kiszerem. Aztán szerintem a mai videóra ennyit terveztem. Mást úgy nagyon nem. Aztán majd még a napokban jön egy következő videó. És hát szeretnék eltenni. Úgyhogy igen, az is valami ilyesmi lesz, hogy szerintem befejezzük ezt. Utána meg elkezdünk egy, nem tudom. A Nether portálnak tényleg annak meg kéne csinálni a helyét. Mert nem nagyon tudtam azóta kvarcot gyűjteni. Voltam a Netherbe, csak nem nagyon foglalkoztam igazából a Minecraft-tal az utóbbi időben. És hogy igen, tehát hogy ott is a Netherben is meg kéne csinálni azt az ilyen, hát igazából hogy befedni a Nether portált, hogy nem így megtámadjanak, ugye. A sincsen még kész, meg ugye a rendes itt a világban is meg kéne csinálni ott ilyen szép díszesre azt a helyet, amit terveztem. Úgyhogy azt is meg fogjuk majd csinálni egy videóba. Meg még képzeljétek el, egyszer, most a napokban valamikor, mert mondom egy-kétszer játszottam, de ilyen kis keveset. Voltam a küzdőtéren, és ott szereztem Pinchy lootot, úgyhogy majd azt is megmutatom, hogy miket.
Bár mondjuk annyira nem vagyok vele elégedett, mert például azt a nehéz mag, vagy mi kell a netherite-hoz, na, buzogányhoz, azt nem szereztem meg, pedig szereztem ilyen rossz omen palackot, csak az a baj, hogy az csak egyes volt, tehát hogy nem volt túl erős. Nekem van például ötös ilyen palack, úgyhogy igen, abból az egyesből sajnos nem tudtam szerezni, meg el is tört egy egész szettem, tehát hogy újat kellett craftolni, azt hiszem. Úgyhogy igen, az nem volt olyan kellemes, de szereztem azért lootot, tehát hogy nem vagyok annyira elégedetlen, csak azért azt kidobhatta volna azt a nehéz magot. Mert osztálytársammal például elkezdtünk egy világot, amit 2 nap alatt konkrétan eljutottunk oda, hogy kirámoltunk egy egész olyan küzdőteret, és már megvan a buzogány, meg ilyen enchantolt dia felszerelések. Úgyhogy ez egy kicsit erősebb kezdés volt. Úgyhogy igen, azt nagyon szeretném megszerezni, mert az egy nagyon erős fegyver. Enchantokat is meg kéne ugye rátenni. Ilyen enchantolt könyveket szeretnék szerezni. Csak most azt nem tudom, hogy merre van falu, de azt is fogok menni keresni. A Happy Gas-tal már voltam felfedezni, de szerintem pont rossz irányba mentem, és pont nem arra volt falu, vagy én nem tudom. Úgyhogy igen, majd ilyenre is számítottuk esetleg, hogy majd ilyen kalandozós Minecraft epizód, vagy valami ilyesmi, mert azt én is nagyon szeretem felfedezni, meg minden. Eddig mindig féltem attól, hogy eltévedek, úgyhogy, de ez már nem annyira nagy félelem nálam, ez régebben volt, ezért soha nem mentem nagyon felfedezni, hogyha letelepettem már. Pedig amúgy igazából baromság, el lehet menni, hogyha az ember tud arra figyelni, hogy honnan jött. Úgyhogy igen, ezt a részt még így gyors letisztítom, aztán, hogy így szép egyenletes legyen, aztán szerintem ennyi. Hány követ szereztem? Nagyon sokat. Nagyon sok követ. Itt van még egy. Hát ez jó sok volt. Igen, ennek örülök most. Ott is van még kő. Úgy meg van rész. Az is majd kell, mert ugye most kijött az 1.21.10, és ugye már az előző 2 frissítésben már ugye kijött a... hogy hívják? Copper Golem. És hogy azokat szeretném majd lekraftolni. Csak még nem jutottam el odáig, de majd igen, szerezni kéne koppert is. Úgyhogy magyarul reset. Így majd azt is kéne. A veteményest is majd meg kéne csinálni így rendesen, mert most eléggé hát ronda. Aztán azt is még meg szeretném csinálni. Úgyhogy még hát van tervem sok ezzel a világgal kapcsolatban. Ezt teljesen ki akarom maxolni, úgyhogy remélem, hogy így ti is a részesei lesztek ennek. Mert ilyen világon még igazából soha nem volt, pedig már 10-11 éve Minecraftozok. De hogy, hát ja, jó korán kezdtem, de hogy igen, hogy ezt így szeretném. Na hát, de srácok, ez a videó most ennyi lett volna. Tudom, rövid volt, de szerintem lényegre törő. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Ha szeretnétek azt is, de hogy lájkoljatok. És igen, hogyha szeretnétek, iratkozzatok fel, de nyilván nem kötelező, a like se, de azzal tudtok nekem jelezni, hogy szeretnétek el még ilyesmi videókat. Meg kommenteljétek nyugodtan, esetleg, hogyha valamit nem úgy kéne csinálnom, vagy valami. Nyugodtan kommentelhettek, és akkor igazából akkor én is jobban járok, ti is jobban jártok, stb. Úgyhogy srácok, ez a videó most ennyi lett volna. Remélem, hogy tetszett. Találkozunk egy másik videóban is. Én Golem király voltam. Sziasztok!